Köszöntöm a kedves nézőket, a Krónikát, a Tapolcai Városi Televízió hírmagazinját látják a tartalomból. Jókedv és vidámság. Ismét megrendezték a Dobóvárosrész kulturális napját. Hogy boldogabbak legyünk. Nemzetközi projekt részese a Szász-Márton iskola. Kitört a vakáció. Elballagtak a 8. osztályosok. Merre tovább? Megyei Területfejlesztési Fórum Tapolcán. Jöjj Szentlélek Úristen! Ünnepi szentmise keretében a bérmálás szentségében részesültek tapolcai fiatalok. 4. alkalommal új helyszínen rendezték meg a Dobóvárosrész kulturális napját a hétvégén, amelyre nem csak a lakótelepen élőket várták ezúttal sem. A helyszín a nőtlen tisztiszálló mögötti terület volt, a laktanyában ugyanis egy vállalkozás kezdett fejlesztésbe. A bográcsokban főtt a pörkölt, a színpadon egymást váltották a nagyszerű produkciók. Már 4. alkalommal, mióta ennek a körzetnek én képviselője lettem, maga a választás előtt is megígértem, hogy megpróbáljuk a városrész közelebb hozni a városközponthoz. Mindig ezt mondtam, ha nem jön a városrész, akkor nekünk kell idejönni, és úgy gondolom, hogy hát az elmúlt 3 év is én bízom benne, hogy ez a 4. is egy nagyon sikeres rendezvény, ahol több százan részt vesznek, megnézik a műsorainkat, nem csak természetesen a lakótelepről, hanem a város valamennyi részéből nagy szeretettel jönnek és jól érzik magukat. Komoly civil élet folyik itt a lakótelepen, családok, hagyományőrzők, nagyon sokan tömörülnek kisebb csoportokba, és visznek életet ide a városrész életébe. Ők mennyiben befolyásolják akár a városrész életét, vagy akár az egész város életét? Igen, nagyon fontos, amit szerkesztő asszony mondott, hogy a civil szféra bevonása a nagyobb társadalmi politikai életben nagyon fontos. Ezt egész város szinten így gondoljuk, de itt a lakótelepen, ahol évtizedeken keresztül egy zárt világ volt, és az, hogy civil, azt egyébként is olyan nehezen lehetett ugye a szó nemes értelmében kezelni, a újonnan megjelent civil szervezetek, amelyet a város kiemelten támogat, hiszen itt a volt ütiszoba felújításával, amelyre idén több mint 2,5 millió forintot biztosított a költségvetés, ami egy ekkora városrész életéhez nem nagy pénz, de én úgy gondolom, hogy egy olyan helyiséget, olyan közösségi teret lehet ott megtölteni élettel, és valamennyi civil szervezet igénybe tudja venni, nem csak a Családokért Egyesület, de a többi, vagy akár baráti társaságok is, hiszen ez mozgatja meg azt a közösséget, amelyet dolgozni akarunk. Előremutató a kérdés, meg messze van is még ősz, de azért megkérdezem. Képviselő úr, a szavazópolgárok számíthatnak-e az ön nevére majd itt a szavazólapon, a Dobó lakótelepen és a választókörzetben? Hát igen, hosszú vívódás után ugye most már ez lesz a 4. ciklus, amit elkezdenénk. Úgy gondolom, hogy meg szeretném próbálni. Természetesen ehhez még végig kell járni azokat a hivatalos akár párt jóváhagyását, és amivel aztán majd bízom benne, hogy az itt élők is értékelik az elmúlt 4 év munkáját. Mert van még mit tenni a Dobó lakótelepen? Van bőven, igen. Sok munka van. Most már 4. alkalommal szervezzük a Dobóvárosrész kulturális napját. Felállítottunk ismét egy színpadot, ahol folyamatos pörgés lesz, több gyerekkoncert is, a Zajongó együttes fog kezdeni, és várjuk a gyerekeket nagy szeretettel, valamint fellép még gyerekeknek szólóan Rosta Géza ismét. Megvendégeljük egy fellépésre, valamint a Csobánc Népdalkör ismét most már hagyományosan évek óta a vendégünk, illetve a Basic Tánc Stúdió, valamint Kaposvárról érkezik egy ifjú formáció, a Mongoose Limit, ők pedig felnőtteknek szóló muzsikával vacsora közben. Remélem, hogy nagyon jó hangulatot fognak csinálni, és zárásként pedig a Badacsony Tördemic Tánc Együttes úgymond záróraként megtáncoltatja a közönséget, és ők is produkcióval is fellépnek. Mindenképpen számítunk azért a lakótelep közösségeire, illetve az itt lakókra, de én azt gondolom, hogy a programok azért így június közepe végével az iskola után szerintem a városközpontból is ide csalják majd a vendégeket. És a hagyományoknak megfelelően most is megmutatják magukat a civil szervezetek itt a rendezvényen. Például itt van a Galambász Egyesület is, és még kik jönnek el ma? Ismét ebbe az évbe újra
vendégünk tud lenni az Assisi Szent Ferenc állatmenhely, ők remélhetőleg hoznak ismét kisállatokat, valamint a barlangkutató csoport is kilátogat hozzánk, illetve a Dobóvárosrész családjaiért egyesület, ők hoznak játékokat is, valamint szintén játékokkal érkeznek a gyermekjóléti szolgálat munkatársai. Nem hívott senki, magamtól jöttem én, színezüst vonattal keresztül 7 megyén. Játszunk most együtt, amíg csak lehet, remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem várt rám senki, és mégis itt vagyok. 7 mérföldes csizmám, sarka elkopott. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Egy évvel ezelőtt indult el egy nagyszerű nemzetközi projekt, aminek lényege, hogy több nemzet résztvevője próbál tenni azért, hogy a felnövekvő ifjúságot a boldogság irányába tereljék. A Tenni a boldogságért mozgalomban elvégzett kutatáson alapulva ez a projekt magában foglalja a jóléthez vezető 5 utat, hogy növelje a fiatalok személyes boldogságát és interakcióját a külvilággal. A nemzetközi csoport a héten Tapolcán tanácskozik és osztja meg a tapasztalatokat egymással. Hát ugye a Szász Márton iskola projektje ez tulajdonképpen, ez a nagyszerű boldognak lenni. Ugye ennek több előzménye van, hiszen nekik tényleg széleskörű nemzetközi kapcsolataik vannak, és egy újabb uniós kapcsolat építés keretében valósul meg tulajdonképpen ez a projekt, és most a tapolcai helyszínen üdvözöltem én az itt lévő konferencián itt lévőket, akik Lengyelországból, Törökországból, Luxemburgból, Ausztriából, Németországból, tehát tényleg nagyon sok helyről érkeztek, ami tulajdonképpen a projekt a fiatalok jellegi helyzetével foglalkozik, hogy nagyon sokat változott ugye a körülmény az elmúlt időszakban, a fiatalok anyagi jóléte körülményei sokat változtak, maga az érzelmi viszonyuk a boldogulásukban viszont nem sok változás történt az elmúlt 40-50 évben. Ennek az okait próbálják meg felderíteni, kideríteni, hogy mik azok a lehetőségek vagy célok, amivel jobbá tehetik a mai fiatalságnak is az életét. Tehát egyrészt a mozgással, az érzelmi dolgaikkal, a kötődéseikkel, egymáshoz való kapcsolattartásban, tehát hogy mik azok a pontok, ahol egy kicsit a lelkükre is, ha lehet ilyet mondani, tudnak hatni a fiataloknak. És erről szól tulajdonképpen ez a projekt. Ugye én itt most a köszöntőmben röviden bemutattam a városunkat, az itt lévő intézményrendszert, illetve a térségi intézményrendszert, illetve hát szót ejtettem a mi nagyszerű díjunkról, ugye a befogadó város díjáról, hogy a Tapolca elsők között kerülhetett be ebbe a csapatba, hogy ez is tulajdonképpen egy ilyen fontos lépés, hogy a szociális területen, illetve a hátrányos helyzetűeknek a segítésében a város már élen jár, és reméljük, hogy ez a projekt is hozzá tud járulni ennek a további fejlődéséhez. És remélem, hogy lesz idejük itt körülnézni a városunkban, hiszen sok szép látnivaló van, megkóstolhatják a helyi tüzes borainkat is, és a város jó hírét viszik el a világ bármelyik részére. The project is about great to be happy, and the whole project. A projekt az arról szól, hogy nagyszerű boldognak lenni, és ez főként a fiatalok társadalmi jólétére vonatkozik. Ezt helyezi a projekt középpontjába, és ezen dolgozunk, hogy a fiatal emberek, tehát főként az iskolában a gyerekek megtalálják a boldogsághoz vezető különböző utakat. A projekt ez egy akronimból, tehát egy ilyen betűkből tevődik össze, hogy jelentenek mind valamit. A great szó angolban azt jelenti, hogy nagyszerű, és magyarul ez úgy fog összeállni, hogy a greatnek a G betűje az a giving, vagyis az adni, az R az a relating, ami azt jelenti, hogy kapcsolatot teremteni másokkal, az E betű lesz exercising, tehát az a mozgást jelenti, az A
az a appreciating, tehát hogy értékeli, becsüli az ember a környezetét, és az utolsó az pedig a trying out, tehát hogy kipróbálni új dolgokat, mert meg szeretnénk a gyerekeknek mutatni a projekt folyamán új sportokat, új tevékenységeket. Maga a projekt nem csak gyerekeknek szól, hanem a társadalom egyéb tagjainak is, tehát mindenki részt vehet benne, és már korábban is részt vett az iskola ilyen projektben, és így több szinten is kapcsolódik végül is egész Tapolca városához. Az elmúlt pár évtizedben nagyot változott a világ, nagyot fordult. Az emberek egymástól inkább az informatika világa felé és virtuális kapcsolatok felé próbáltak fordulni, és így keresik a boldogságot. Ez megoldandó probléma, ez egy feladat, vagy minek tekinti most ez a közösség, amelyik összegyűlt? Yeah, there is no way we can tell the children in our schools not to use computers, their iPhone. Nem tudjuk a gyerekeknek megmondani ugye azt, hogy ne használják a telefonjaikat és a különböző eszközeiket. Inkább arra próbáljuk őket ösztönözni, hogy hatékonyan használják és a megfelelő célra, hogy például arra, hogy találjanak új dolgokat, különböző információkat arról, ami a világban van körülöttük. És a másik fontos pont az az, hogy megtanulják, hogy a számítógépeken, telefonokon, tehát nem csak ez az egyetlen útja van a kommunikációnak, hanem ez csak egy lehetőség. A legfontosabb az, hogy megismerjenek új embereket, és éppen ezért kialakítunk számukra különböző tevékenységeket, amik kapcsán találkozhatnak új emberekkel, és ez a legfontosabb része a dolognak. Mit tekintene a konferencia igazi sikerének? Tehát mi az, amit feltétlenül szeretnének elérni? The success is that we have already in 1 year had many different activities with teachers sharing ideas, but more importantly the students have met. A legnagyobb siker az, hogy már egy éve folyik a projekt, és rengeteg tevékenységet sikerült már szervezni mind a tanároknak, mind a gyerekeknek. A tanárok rengeteg ötletet meg tudtak osztani egymással, de a legfontosabb az, hogy a gyerekek részt tudtak venni különböző tevékenységekben. Például Ausztriában volt egy futballtorna, és Luxemburgban volt egy ilyen nemzetközi bál, ahol megtanultak új táncokat, és egymással táncoltak, beszélgettek, megismertek új embereket, barátokat szereztek, különböző nyelveken kommunikáltak, és hát erről szólna az egész, hogy megtanulják azt, hogy milyen nagyszerű boldognak lenni. Elkezdődött a vakáció a tapolcai általános iskolákban is. Sokak számára ez a búcsú nem csak erre a nyárról szól. A 8-osok elhagyták iskolájukat, elballagtak. Kameránkkal a Kazinczy Ferenc Tagintézményben jártunk. Visszavisz, ti Isten vezet.
A Veszprém megyei önkormányzat a Közép-Dunántúli Regionális Fejlesztési Ügynökség közreműködésével a 2014-2020-as időszakra tervezett fejlesztésekkel kapcsolatban ismételten projektgyűjtést végzett, melynek célja a Veszprém megyei területfejlesztési operatív program véglegesítése, valamint a programban meghirdetendő pályázati kiírások által az optimális megyei forrás elosztás tervezése. A rendezvénysorozat legfontosabb célja a projektgyűjtésre vonatkozó adatlappal kapcsolatos párbeszédek lehetőségének, illetve a kitöltéssel kapcsolatos kérdések, esetleges problémák megvitatásának biztosítása az érintett szereplők számára. A tapolcai rendezvényre június 18-án került sor a polgármesteri hivatal udvari tanácstermében. Mai napon azért jöttünk újra a városba, a járásszékhelyre, mert a megyei tervezés egy újabb szakaszához érkezett. Május végén a megyei területfejlesztési programot, illetve a járási vezérprojektet ismertettük, és az érintettekkel egyeztettük le. A mai rendezvény, ez gyakorlatilag egy olyan rendezvénysorozatnak a része, amelyet mai napon hétfőn elkezdtünk, és jövő hétfőig tart. A megye valamennyi járásszékhelyén megjelenünk egy-egy fórummal, egy-egy ilyen konzultációs lehetőséggel, mely a projektgyűjtést kívánja elősegíteni, a projektgyűjtéssel kapcsolatos kérdéseket fórum jelleggel egy szakmai megbeszélésen kívánja tisztázni. Részt vesznek a KDRF-ű munkatársai is ezeken a rendezvényeken, és tulajdonképpen a honlapunkon megjelenő projektgyűjtő lappal kapcsolatos információkat és az eddigi szakmai véleményeket egyeztetjük le. Nagyon fontos, hogy valamennyi gazdasági élet szereplőjétől is várunk projektjavaslatot, nem csak az önkormányzatoktól, mert amíg eddig főleg a TOB-ból finanszírozható uniós forrásokra uniós forrásokra fordítottunk figyelmet és koncentráltunk, már ez a projektgyűjtés, ez gyakorlatilag a teljes operatív programok skáláját kívánja felölelni, valamint azokat a fejlesztéseket is kívánjuk megismerni, amelyek esetleg uniós forrásból nem finanszírozhatók, de mind a megyei koncepció, mind pedig a reális gazdasági igények miatt az elkövetkezendő 7 évben nem kerülhetnek a figyelem látóköréből ki. A Tapolcánál, ami úgy gondolom, hogy elmondható konkrétumnak, az gyakorlatilag a járási vezérprojekt, amely egy gazdaságfejlesztés fókuszú projekt. 2 elemből áll, egyik a környezetiparra, a gazdaságfejlesztésre alapozó, ez a volt laktanyatárületek, hogyha tulajdonképpen szabad helybe is gondolkoznunk, tehát ami gyakorlatilag a környezetipart is elősegítő fejlesztéseknek a infrastrukturális feltételeit kívánja elősegíteni. Ez egy TOB-ból finanszírozható projektcsomag lehet. A másik, az pedig, hát ugye benne vagyunk a Balaton kiemelt ödölőkörzetbe, és a világörökség várományos helyszíneknek az egyik gyöngyszeme ez a járás, és hát a járásszékhely a város. Gyakorlatilag ez pedig a turisztikai potenciálon alapuló gazdaságfejlesztés, tehát ami gyakorlatilag a járásnak, illetve megyének az idegenforgalmi fejlesztését kívánja segíteni, és hát az elkövetkező 7 évben is forrásokhoz juttatni. A június 21-i vasárnapi fél 11-es római katolikus szentmise keretében részesülhettek a tapolcai fiatalok a bérmálás szentségében. A szentmisét dr. Márfi Gyula érsek celebrálta. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Békesség veletek. És a te. Főtisztelendő érsek úr, a Tapolcai Római Katolikus Egyházközség nevében szeretettel köszöntöm főtisztelendő érsek urat abból az alkalomból, hogy a bérmálás szentségét kiszolgáltatja gyermekeim számára. Érsek úr jelenléte az apostoli kort idézi, amikor a kereszténység indulásakor a Szentlélek kiállítása a megkeresztelt hívekre látható volt. Reméljük, hogy azok a gyermekek, akik ma bérmálkoznak, a Szentlélek kegyelméből hitvalló keresztényekké válnak. Az égiek segítségét kérjük, a szűzanok közbenjárását, hogy legyenek gyermekeink a Szentlélek templomban. Köszönjük, hogy érsek Atya eljött mi hozzánk,
Örökké amen. Hogy miről tanítsalak most benneteket, hát ugye mostan olyan gondjaim vannak, mint egy labdarúgó válogatott edzőjének, akinek túl sok a jó játékosa, és nem tudja, hogy kit hagyjon ki. Nekem is sok mindenről kellene beszélnem, hiszen úrnapja van, Jézus szent testének és vérének az ünnepe, ugyanakkor bérmálás van, a Szentlélek eljövetelét várjuk. Minden esetre próbálok olyan közös elemeket kiemelni, amelyek ugyanúgy vonatkoznak az oltári szentségre, mint a Szentlélekre. Maga mindjárt az, hogy mind a kettő szent. Azt mondjuk ugye, hogy oltári szentség. Benne van a szent szó. Azt mondjuk, hogy szent lélek. Ezekhez a bűnnek semmi köze. Tehát ha mi méltók akarunk lenni Jézus testének és vérének a vételére és a Szentlélek fogadására, akkor igenis szembe kell fordulnunk a bűnnel. És nem szabad ilyesmiket mondanunk, mint amit József Attila mondott, én Istent nem hiszem, se van, majd én feloldozom magam, Kél segít nekem. Nincs önfeloldozás. De maga Jézus, aki jelen van az oltári szentségben, és a Szentlélek, aki lelkünk vendége, ők segítenek minket abban, hogy le tudjuk küzdeni a bűneinket, hogy szentek lehessünk. Vedd a Szentlélek ajándékának jelét. Béke veled. Nézzük híreinket röviden. Jókedv és vidámság. Ismét megrendezték a Dobóvárosrész kulturális napját. Hogy boldogabbak legyünk. Nemzetközi projekt részese a Szászmárton iskola. Kitört a vakáció. Elballagtak a 8. osztályosok. Merre tovább? Megyei Területfejlesztési Fórum Tapolcán. Jöjj Szentlélek Úristen! Ünnepi szentmise keretében a bérmálás szentségében részesültek tapolcai fiatalok. Kedves nézőink, Önök a Krónikát, a Tapolcai Városi Televízió hírmagazinját látták. Rólunk szóló, minket érintő friss hírekkel legközelebb is várjuk Önöket a képernyők elé. Viszontlátásra!